Ilyen észak-nyugati szél fúj, és egy kicsikét turbulens. A sebesség az körülbelül 180 km/h, és hát ilyen sebességgel fogom megkísérelni a találkozást. Ez mindig mondjad, hogy mennyivel volt magasabban, neked mindig egy jó információ. 1-2. Megy? Oké. Szép lassan jövök lejjebb, szinte 5-10 centinként. Pont így kell eltalálni. Ez a terv. Mennyit tudsz lenni az égben? Bármennyit. Bármennyit? Persze. Akár még a szárny is el tudja találni. De valószínűleg lesz jó, hogy itt fogom eltalálni. Vagy itt. Bejövök, arra megyek el. És megint. Legurulok, és a fülő szállnak felbe az irányba. Szabrázsoltunk a Kuria teraszán, és egyszer csak azt mondta, hogy úgy gondolom, én ezt meg tudám oldani repülőgép. Hát. Jó az átlag. Ez jól sikerült. Hát az 2 centivel lejjebb van, akkor be is fejeztük a dolgot, az akkor tökéletes. Centizni kell. Pont úgy kell találni az üveget a kis karddal, hogy a nyakánál. Nagyon instabil, nagyon nehéz érezni. Ha 1 centivel feljebb vagyok, az nem jó. 2-vel lejjebb, az se jó. Próbálkozunk. Lehet már inni? És köszönjük. Egészségetekre! Gratulálok, elképesztő volt. Ez az véghátra.